szeretnék gratulálni a Pécsnek. Saját ritmusokban játszották az egész mérkőzést, szerintem ez volt a győzelem kulcsa. Mi nem ütöttük be a taktikai falatokat, és hátramentek rajtunk igazából. Készülünk az Zalaegerszeg ellen, hogy győzelemmel térjünk haza onnan. Én úgy gondolom, hogy nem jól játszottunk, energia nélkül voltunk az első perccel, mentek 15 pont 17, utána utolértünk őket, és vége abba is szerintem játszik, hogy nekünk negyedik meccs 14 nap alatt még elég komoly meccsek voltak, meg minden, és arra valahol energia hiánya volt, és ez a játékosok még bedobták eddig a tisztadobások, nem mentek be, úgyhogy gratulálok a Pécsnak, és sok siker kívánok nekik. Nekünk ez 2 nap pihen is most régóta nem volt, és arra készülünk az Zalaegerszeg szezonzára. Úgyhogy én úgy gondolom, hogy nem volt szép meccs. Szerintem kosárlabda szempontja egy katasztrofális szakmai volt. Minden két oldalon a frissebb csapat, ki jobban tudott futni, ez nyert.